Na nézzétek meg ezt a cikket, és nem igaz. Igen, akik csinálták Magyar Pétert, nem az ő képességébe bíztak, hanem az emberiség butaságába. Hát így igaz, és nagyon eltalálta ez a valaki, aki összeállította ezt a szöveget, komolyan mondom. Hát igen, 2 évig bolondított titeket, rajongtatok, követtétek vakon, imádtátok, halljátok-e, annyira imádtátok a változást, a hülyeségét, mert hát ugye fiatal adott nektek bulit, hogy elfelejtettétek a saját életeteket, a saját jövőtöket nem láttátok. Igen, ti ott maradtatok hátul, mert etetett Orbán ide, Orbán oda, mit tudom mi. Igen, nem hagyta, hogy előre lépjetek egy lépéssel, ahhoz, hogy lássátok a jövőtöket, nem a ti jövőtöket, hanem a gyerekeiteknek, a gyerekinek a jövőjét is. Na ugye, mint látjátok, jönnek a megszorítások, azt a télen aztán semmi nélkül fogtok maradni. Télen meg semmi nélkül maradtok. Mit csináltok, mikor a -20 fokban nem lesz villanyotok, még hagyjuk a villany, de nem lesz fűtésetek, nem lesz sokatoknak pénze. Miből fogjátok ezt állni? A méterfának tudjátok, hogy mennyi méterre Romániába? Nézzétek meg, 100 eurón felül van mindjárt. Na, erre nektek van pénzetek? Ja, és várjatok, ez nem csak ilyen átmeneti. Nagyon sokan azt mondtátok, hogy nagyon remélitek, hogy Petike lesz 4 évig a hatalmon. Hát ne örüljünk annak, hogy le fogjátok váltani. Hát akkor ezt 4 évig fogjátok bírni anyagilag? Erre nem gondoltatok? Hát ennyire ostobák nem lehettek, de hát persze, hát ezt pontosan látták Brüsszelből, hát látták pontosan Ukrajnából is, mindenünnen látták, hogy Orbánt meg kell buktatni, mert igenis az emberiség annyira föl van már hergelve, hogy nekik mindegy, hogy mi jön, azt úgyse tudják felfogni a dolgoknak a súlyát, nem tud bölcsek és okosak, hogy felmérjétek az adott helyzetnek a nehézségét. Na erre ti nem vagytok felkészülve, nem voltatok soha, le vagytok maradva, tisztelet a kivétel. És persze ezt látták Brüsszelbe, Ukrajnába is látták. Hát mit gondoltok, ki támogatta Petikét? Ti csak rá tettetek egy lapáttal, mert hát ugye az emberiséget meg kell kérdezni. Már annyira fő voltatok pumpálva idegileg, hogy már nem bírtátok eztet. És adtak nektek, tessék, ha keresed a kakaót, adunk neked kakaót. Ja, ó nélkül. Igen, benne vagytok most jó nyakig, és most ne sírjatok, mert nem fog senki menni a segítségetekre. Brüsszelt leszarja, hogy Petike veletek mit csinál. A lényeg, megszorításokat és mindent elvegyenek az országtól. És ti ezt nem láttátok, nem is fogjátok látni, nem is tudtok arra szintre felmenni, hogy érezzétek, hogy átlássátok a dolgot, előreláthatóan 5 éves tervet nem tudtok átlátni, hogy 5 év múlva hol lesz Magyarország. Erre nem vagytok sokan képesek, tisztelet a kivétel. Akkor mit vártok? Kitől mit vártok? Kitől mit vártok? Hogy a segeteken ültök, és majd pottyan az égből? Pottyan, igen. Ja, eső, havazás, semmi más nem fog pottyanni. A pénzt azt tiket megkeressétek, tiket kiadjátok. Örültetek? Na tessék, akkor lehet örülni. Semmi baj. Lehet örülni, ez a ti problémátok, saját butaságotok, a nem beláthatóságotok, mert nem lássátok be az adott időbe, hogy kéne választani, hogy kéne reagálni. Na, sokan vannak ilyenek, de nem az én problémám, nem a mi problémánk, aki lássa a világot, mert tudjátok, változtatni lehet, csak oda kell tudás. Na, úgyhogy ne aggódjatok, túl fogjátok ezt is vészelni. Mi nyugaton ezt átvészeltük, mert
nekünk van munka lehetőségünk egyik óráról a másikra beállni akárhova dolgozni. Ti ebben a lehetőségben nem vagytok. Ez a másik dolog. Úgyhogy ez a különbség, hogy nyugaton mégis minden milyen drága, de lehetőségünk van pénzt keresni egyik óráról másikra. Percről percre, mert nagyon sok munka van. Ami nálatok nincs. Nektek nincs lehetőségetek dolgozni, mert nincsenek munkahelyek, nem akarnak fizetni. Nincs rend és fegyelem, de hát ne csodálkozzatok. Ilyen vezetővel, ilyen összetartása, összedől az ország gazdaságilag, meg a másik. Petike már nem is kell hozzátok nyúljon. Ti megölitek egymást élve. Emberek, egymás között. Úgy ki vagytok egymásra, ti szarosok. Valaki megkért, hogy így mondjam, ti szarosok. Úgyhogy most ki is mondtam ezt a szót. Ti meg annyira föl vagytok veszve, annyira idegesek vagytok, hogy nem tudjátok már az idegeteket hol kitombolni, azért, mert pontosan tudjátok és szégyelitek magatokat a világ előtt, hogy milyen emberek voltatok, mennyi embert rá kényszerítettetek, mennyi embert megfenyegettetek, és milyen áron, mi van abból nektek? Hát egy nagy kaka. Ennyi. Úgyhogy a szarba belé tettétek saját magatokat, a saját családotokat. És akkor még nézzen valaki föl rátok, és ilyen emberekkel dolgozzon együtt a közeljövőbe. Hát a cégek kimenekülnek Magyarországról, nem kimenekülnek, mert az emberiség ketté vált, ölitek meg egymást, nem vagytok munkaképesek, nem lehet veletek együtt tervezni, nem lehet veletek semmit csinálni, egyszerűen nullák vagytok, az emberiségnek az utaja vagytok. Tisztelet a kivétel. Mert aki a kivétel, az el fog menni Magyarországról, ha így marad. Mert annak van. És van ott is, mert akinek itt van, van ott is. Ami nektek nincsen, a fiatalság meg hova akar menni külföldre? Mert hova? Hova? Hova mentek ilyen agresszivitással, hogy csak szívtok, drogoztok, izéltek külföldön, azt hiszitek, hogy erre van szükség? Ez kell külföldnek? Egy ilyen nemzet, aki egyik percre a másikra megfordítsa úgy a pisztolyt a kezébe, hogy ő akarja, mert azt hiszitek, hogy külföldön is lehet úgy viselkedni, mint Magyarországon. Megszoktátok a gettót. Külföldön, mikor ide kijöztök, majd két izét kaptok a nyakatokra, hogy abból fogtok kúdulni. Megnézhetitek, nagyon sok magyar kim van. Igen, Bécsbe. Sokan szenvednek. Na, úgy. Meg a menekültek, mikor bemennek közétek, majd akkor megtanultok ember lenni. Már ha tudtok emberek lenni, mert eddig se voltatok, nem is lesztek. Adnak nektek leckét, de legalább tanulni fogtok. Tanulni fogtok azért, mert igen, bölcsek voltatok, hogy megnyertétek 2/3. Na tessék, rajtatok csattan. Rajtunk nem csattan, mi már ezen túl vagyunk. Rajtunk nem is csattant soha, mert olyan országban vagyunk, ahol rend és fegyelem van, ami nálatok nincsen. Olyan dolgokat megengedtek magatoknak, hogy külföld nem kíváncsi rátok. Hát magyar embert, mikor hallják a szerbek, s a törökök, s ezek, hogy magyar ember akar dolgozni, hát köpnek inkább egyet. Na, ilyen emberek vagytok, tisztelet a kivétel. Na, még külföldön sincs becsületetek, nem hogy a saját országotokban tudjátok a rendet és a fegyelmet tartani, nem vagytok képesek semmire. Ja, és még azt hozzáteszem, hogy miért beszélek én így, miért foglalkozok Magyarországon? Tudjátok miért? Magyar vagyok, mondtam, amit soha életetekben el se tudtok venni. Ma véremet nem tudjátok átmosni. A másik dolog, tudjátok mit? Hát magyar az anyanyelve, mivel magyar vagyok, hát magyarul beszélek. Hát mit gondoltatok, majd fogom a románt nektek? Ne legyetek viccesek, na. Ennyi. Menjetek, dolgozzatok inkább, vagy tanuljatok, mert rátok fér.